Na hát szeretettel köszöntünk titeket, kedves nézők, hallgatók, a 2026-os első Boldog új szezon, évet! igen, boldog új Így évet februárban. adásunkban, és január 1-én debütált Magyarországon a Nürnberg című film, aminek hát így számos olyan morális, pszichés és történelmi mélysége van, amiről nagyon úgy éreztük a kedves kollégákkal, hogy érdemes lenne feldolgozni, úgyhogy köszöntünk benneteket, és itt van velem Kristóf, és szervusz, örülök, hogy itt vagy. Örülök, hogy ismét itt lehetek. És mint ahogy történészekhez illik, hát mindennek van előzménye, úgyhogy Kristóf, kérlek, mesélj nekünk arról, hogy ennek a filmnek, így a film történet és esztétika világában milyen előzményei voltak. 3 olyan téma merül itt föl, amelyiknek egyiknek se vagyok szakértője. Egyrészt a 20. századi történelem, én nem vagyok szakértője, másrészt filmesztétika, ennek se vagyok, és a filmtörténetnek se, de hogy egy kis képet adjak a kedves nézőknek az előzményekről. A Nürnbergi perről nem ez az első film, ami készült. A múlt században több filmet is készítettek a Nürnbergi perek témájában, és itt hangsúlyozandó az, hogy a Nürnbergi perek. Ez nem csak egy per volt, de ez a film egyre helyezi a fókuszt, és itt több filmről is beszélünk. Volt a legelső film még egy fekete-fehér film volt, aminek középpontjában egy amerikai bíró ítélkezése áll a harmadik birodalom, illetve a nácik által irányított Németország bírói karja felett, és valós eseményeken alapul természetesen az is. A szereplőket egészen pontosan lehet azonosítani bizonyos bírókkal, miniszterekkel, és elnézést kérek. Leveled jött. Köszönöm, majd felbontom. A rajongók is. Majd felbontom. Tehát egy amerikai bíró szemszögéből nézzük az ítélkezés dilemmáit, problémáit, és ott már egy olyan morális kérdés is felmerül, hogy bizonyos tehát a bírónak bizonyos főnökei már rá akarnak hatni erre az amerikai bíróra, hogy az ítélkezés legyen valamennyire enyhébb, ugyanis az újonnan létrejövő Nyugat-Németország szimpátiáját mindenáron el akarják nyerni, de ez egy másik történet, erről is majd szerintem a beszélgetés végén lesz szó, hogy milyen kifutása van ennek a történetnek, ennek a Nürnbergi pernek. A másik film már ezekre a náci főbűnösök perére koncentrált. Egy 2 részes film volt, ahol Göring, Speer, Albert Speer, a birodalom főépítésze és a Führer legjobb barátja, valamint amerikai részről Jackson főbíró és a kirendelt pszichológus, akinek a neve, így most... Kelly. Ők álltak a történet középpontjában. Ez egy 2 részes film volt, egyébként nem volt rossz a maga nemében, de én személy szerint kissé túlzottan teátrálisnak éreztem, főleg a kivégzési jeleneteket, amit úgymond a film csúcsjelenetének szántak. Az a teátrális pulz, amit használtak abban a jelenetben, szerintem elvette a komolyságát az egésznek. Ezek az előzmények, és akkor igazából Zolinak így most át is adnám így egy bevezetőre a szót. Köszönöm szépen. Nekem egy kellemes csalódás volt ez a film, mert mint tudjuk, a filmek, főleg a történelmi filmek mégiscsak bizonyos narratívák megjelenése és harca a világunkban, akkor is, ha nagyon objektívnek átszezza magát, vagy hát kevés is az igazán objektív film. És bevallom, mivel ez egy ilyen nyugati, fő-amerikai produkció, én elsőre arra számítottam volna, hogy kapunk még egy mozi élményt arról, hogy a nyugatiak a jó fiúk, a németek megint a rossz fiúk, és ezzel egy-egyére is meg kell jegyeznünk, hogy mitől fehér és mitől fekete a világ, amiben élünk. De hát történészként, meg gondolkodó emberként most is azért azt ki kell hangsúlyozni, hogy azért ennél szürkébb a dolog, és itt szeretnék néhány nehéz, meg érzékeny témát csak úgy finoman megpendíteni. Mert hogy itt
mennyire volt jogos, mennyire nem volt jogos, akár nemzetközi jogi, morális egyéb értelemben itt az események sora, ott vannak viták. Tehát így talán a stáb nevében is mondhatom, hogy érdemes leszögezni néhány dolgot, tehát hogy a nácik azok tagadhatatlanul emberiség elleni bűnöket követtek el. Jogos volt teljes mértékben az ő felelősségre vonásuk. Eddig a közös rész, a privát véleménye mindentől úgy folytatódik, hogy azon vádlottak padjára nem csak őket lehetett volna felültetni. És ezért tetszik nagyon a film, hogy kicsit a keretes szerkezetjegyébe a végére is ugorjak, hogy pont a Kelly karaktere, az amerikai pszichológus bontotta azt ki, hogy hát igazából ő megpróbálta a gonosz pszichés természetrajzát megrajzolni Göringgel való munkássága során, és hát ugye kérdezték is, hogy mire jutott, majd arra, hogy ezek az emberek nem különböznek tőlünk semmiben, és hogy ő Amerika szerte a világon más pontokon is el tudja képzelni, hogy ugyanilyen pszichés emberi működések ugyanúgy megjelenhetnek, tehát ez nem egy német, meg egy náci specifikum, amivel itt találkozunk. Abban persze azért egy lábjegyzetet érdemes tenni, hogy a krematóriumok, meg ez a ipari szinten industriális eszközökkel való népírtás, ez valóban egy náci novum, hogyha úgy tetszik, de kiterjedését és lebonyolítását leszámítva voltak már ilyenek a történelemben más népekkel is. És akkor így... Méghozzá a vádlók. Igen, és a vádlók adták az alapokat, igen, akár a koncentrációs táborok, meg egyéb helyen. Meg ha végig gondoljuk, hogy azok a vádpontok, amivel hangsúlyozom, jogosan elítélték a nácikat, hogy háború előkészítése, kirobbantása, népírtás, emberiség elleni bűnök, akkor ott a bírók nemzetei közül ki is az, melyek azok, akiket ezekkel végül is nem vádolhatunk meg? Tehát akár a holodomor, szovjet gulágrendszerek, finn-orosz háború. Talán az amerikaiak azok, akik úgy ebből legtovább kimaradtak, és talán elmondhatják azt magukról, hogy őket megtámadta semleges államként egy másik nagyhatalom, ugye Japán, és ezután üzentek nekik hadat a németek. De az amerikaiak is követtek el olyan atrocitásokat, amik hát nem igazán szokott a magyar köztudatban megjelenni. A nyugati parton, tehát Kaliforniában, Hawaiion, illetve Washington, Oregon államokban élő japán lakosok deportálása a sivatag közepére, koncentrációs táborokba, ez nem vet jót az amerikai kormányzatra, és a felelősséget természetesen ők se akarták nagyon-nagyon hosszú ideig elismerni. Ugye ezt az ügyet egyrészt egy nagyon nagy tekintélyű személy vezényelte le, őt úgy hívták, hogy Warren kormányzó, ő Kalifornia kormányzója volt, aki később az amerikai legfelsőbb bíróság elnöke lett, a Chief Justice of the United States of America, és ő neki ugye jelenleg is az az imidzse, hogy ő az emberi és polgári jogok nagy élharcosa volt a 60-as években. Hát igen, a 60-as években ezeknek tényleg az élharcosa volt, de a 40-es években meg a japánok deportáltója. Ez is mutatja, hogy a történelem nem fekete, nem fehér, és azért azt meg kell jegyezni, tehát azt azért meg kell jegyezni, hogy ő elismerte, hogy ott egy szörnyű, ő hibának hívja, szörnyű hibát követett el. Hát a történelem bonyolult, és az amerikaiak a 70-es évekig nem is ismerték el, hogy itt bármiféle felelősség terhelni az amerikai kormányzatot azért, hogy bántak a japánokkal. És itt van is egy vicces megjegyzése talán Göringnek. Remélem nem keverek a két Nürnberg filmet, de van is egy megjegyzése, hogy miért a japánokat deportálták, és miért nem a németeket. Nem tudom, hogy ez így elhangzik, de a kérdés, de ha ebben a filmben hangzik el a kérdés jogos, és ha nem, hát akkor is jogos a kérdés. És átadom a szót megint. Igen, hát meg igen, ez egy dolog, hogy megtámadnak, mint semleges állam, de hogyha nagyon az emberiség védnökének mutatjuk magunkat, akkor háború közben is lehetne figyelni bizonyos dolgokra. Tehát például
ott van Hiroshima meg Nagasaki atomcsapása, ahol egyébként célzottan amúgy több esetben civil célpontú zónákra csaptak le, tehát ott komoly katonai infrastruktúra azért annyira nem működött. Hiroshima kapcsán azért ezzel vitatkoznék. A japán birodalmi flottának a központi bázisa az a Hiroshima öböl volt, és maga Hiroshima, tehát Hiroshimát még talán, és ha jól tudom, ott komoly katonai üzemek is voltak, hát amennyire működtek még 45-ben. Igen, mi maradt belőle. Igen. Tehát Hiroshima esetében ez még indokolható. Nagasaki az már problémásabb, de én olyan szempontból az atomcsapást megint le kell szögeznem, hogy atomháborút az egész stáb elutasítja az atomháború, mint eszközt felhasználni, de stratégiai szemszögből nézve az atomfegyverek bevetése indokolható volt. Hogy ez 100 év múlva, 200 év múlva hogy fogunk erre gondolni, az egy jó kérdés lesz. Én erre még úgy gondolok, hogy ennek az alternatívája valószínűleg az lett volna, hogy mind az amerikaiaknak, mind a szovjeteknek partra kell szállniuk majd Japán bizonyos részein, és azt most döntsék el a japánok is, hogyha hallgatnak minket. Én bízom benne, hogy előbb-utóbb eljutunk hozzájuk is, hogy mennyire lett volna nekik az egy jobb történeti felállás, hogyha nincs atomcsapás. Cserébe meg a japán északi szigetet, Hokkaidót és Honsunak az északi részét, azt pedig megszállják a szovjetek, és bekerülnek egy ilyen Nyugat-Németország, Kelet-Németország szituációba. Igen, akkor majd... Vagy Észak-Korea, Dél-Korea szituációba. Hiroshima kapcsán akkor revidálom magam, mert mintha így olvastam volna, hogy ott már addigra nem volt komoly katonai potenciál, de akkor ebben mondom revidálom magam. És igen, az amerikaiak végeztek erre ilyen becsléseket, hogy atombomba nélkül mekkora emberáldozatra kell számítani a japánok addigi háborús katonai ellenállását tekintve. Bár amiről szintén kevés szó esik, hogy Japán egyébként hát hol fű alatt, hol nem fű alatt próbált ilyen diplomáciai puhatolózásokat tenni az USA felé, már ezt megelőzően is, csak nyilván mivel a szövetségesek megállapodtak, hogy csak feltétel nélküli kapitulációt fogadnak el, így ez a japánokat annyira nem támogatta. Igen, pedig a végére már csak annyit kértek, hogy a császárt hagyják békén. És ez egyébként meg is valósult. Érdekes módon, és ez tényleg a japán kitérőnk utolsó mondata, igen, mert nem az a témánk mégse. A japán császár lemondását a testvérei sokkal inkább követelték, mint az amerikai megszálló erők. Tehát a három fivére az sokkal inkább ágált amellett, hogy a császárnak felelősséget kell vállalnia és le kell mondania a fia javára, aki ekkor kiskorú volt, és nyilván ők lettek volna a régensek, tehát nekik is lett volna hasznuk azért a történetből, de hogy úgy mondjam, az amerikai megszálló erők végül is nem mondatták le Hirohito császárt, aki egészen hosszan élt még utána, egészen az 1988-89. Igen, nekem is így rémlik. De isteni, mi volt erről az uralkodók történelmi sorában utolsóként az élet kellett mondani. De visszatérve Nürnberghez, nekem alapvetően tetszik mindig az, amikor azok a jelenetek, amikor a főbíró, illetve a főügyész a Göringgel vitatkozik. És szerintem ott csúcsosodnak a film igazi feszültségei és főjelenetei a tárgyalóteremnek azon jeleneteiben. Erről te mit gondolsz? Hát ezzel részben értek egyet, mert szerintem azok a drámák, ami a Kelly pszichológus és a Göring között zajlik. Én ezt a kettőt is akartam egyébként, és köszönöm, hogy mondtad így hozni, mert itt van két ilyen szálunk, ha úgy tetszik, és én mind a két drámát nagyon tanulságosnak gondolom. Tetszik a főügyésztől az a gondolat, hogy a bíróságon kezdődött az egész, ugye a Nürnbergi 35-ös törvényekre céloz. Igen. Ezzel, és aztán itt is fejeződik be majd 10 évvel később. De hogy
Hát ugye az egy közhely, de itt is igaz, hogy a győztesek írják a történelmet. Tehát írtunk minden tiszteletem a rendszeré, ENSZ dokumentumoktól kezdve mindenféle jogi precedenst, hogy ha, ne adj Isten, még egy ilyen tárgyalás sorozatot meg kéne szervezni nemzetközi szinten, az hogy történjen. De sajnos, vagy hát nem sajnos, emberek vagyunk, a győztesek írják a történelmet, háborús bűnt mindig csak a vesztes tud elkövetni, és általában akik vádolnak, sok esetben azok is, ha nem is mindig ugyanannyi, de hasonló tetteket elkövetnek, és nekem ezért tetszik a filmnek nagyon a Kelly pszichológus által képviselt gondolatsor, hogy itt az általános emberi viselkedésből kéne kiindulni, és azzal csinálni valamit, mert ha csak mindig bíróságon most egy kicsit nyersen fogalmazva az egyik bűnös elítéli a másikat, akkor tovább görgetjük a történelemben újra és újra ezeket a, most mondjuk így szenvedéskörforgásokat. Mindig lesz egy vesztes sértett fél. Egyébként főügyész úr, ha már említetted, ezt ki is mondja a Kellynek, hogy nagyon elrontották az első világháború utáni rendezést, mert hogy legyártották azt a megalázott, frusztrált német közhangulatot, ami jó táptalaja volt Hitlernek, és erről is a törvénytől a pszichológiai irodalomon át sok minden foglalkozik, úgyhogy most nagyon hangsúlyosan valami mást kell majd csinálni ebből kifolyólag, és akkor itt a Kelly meg a Göring párbeszéde, most itt olyan mélyen nem vagyok szakértő itt, hogy minden párbeszédrészt tudjak azonosítani, hogy ez most tényleg úgy hangzott el, vagy nem, de hangulatában én úgy érzem, hogy azért sok minden, legalább hangulatban megfelel a valóságnak. Például, amikor kérdezi a Göringet, hogy miért támogatta Hitlert, vagy mit látott benne. És akkor az a mondat, hogy visszaadta a német életérzést. És akkor itt rögtön megállok, mert nyilván a német életérzéshez, jó, a nácik olyanok, amilyenek, de elsősorban én nem azt társítom, hogy kiírtunk népeket, hanem az a birodalmi nagyság. Tehát a németek is büszkék arra a történelmi teljesítményre, ami az ő birodalmiságuk, kultúrájuk és nagyságukhoz tartozik. Göring egyébként többször is a tárgyalás közben is többször utal arra, hogy egyébként a német történelem az sokkal, de sokkal messzebbre visszanyúlik, mint amire az amerikaiak emlékezhetnek. Ugye azok talán a főügyésznek a leggyengébb pillanatai, mármint nem mint szerep, nem mint szereplő, hanem mint ügyész hogy pillanatai azok, amikor Göring elkezdi őt kioktatni a német történelemről, hogy igen. Ausztria és Csehország az hogy tartozott, meg hogy nem tartozott a német birodalomhoz. Hát igen, erre mondják azt, hogy az ellenfelednek ne szállítsál érvelési paneleket, mert az nagy hiba. És hát a morfiumról, ugye, igen, Göringről azért ez tudható, hogy azért komoly mennyiségben szedte a morfium tablettákat. Stalingrad után ez teljesen biztos, de már valószínűleg előtte is. Tehát a morfiumról lehozott Göring azért, hogy úgy mondjam, szellemi, ezt egyébként történelmi dokumentumok is írják, tehát úgymond szellemi képességeiben ismét úgymond sziporkázni kezdett, tehát hát ja. Igen, és hogy mennyire, tehát hogy számomra személy szerint meglepő volt a moziban, amikor kijelenti a Kellynek, hogy engem még sose győztek le. Legalábbis személyemben nem. A birodalom ugyan elbukott, de én nem. És hogy próbálja manipulációkkal vert helyzetben kapitulált Reichmarsalként is a saját javára fordítani az esetet. Ugye készült volna egy nagy nyilatkozattétel, amit nagyon gyorsan megtiltottak neki, mielőtt felhasználta volna Nürnberget arra, hogy az egész világhoz szólhasson és megmagyarázhassa a saját pedigréjét, meg a rezsimjének a pedigréjét. Itt ugye az veszem észre, tehát ez egy általános ilyen módszer volt a náci főbűnösök részéről, hogy megpróbálták egymást hogy megpróbálták elválasztani magukat a rezsimtől. Tehát erre több jó példát is tudnék mondani, de például Albert Speer ment ilyen szempontból a legtovább, aki egy ilyen megtévedt művészként állította be magát a
mint egyébként a fegyverkezésért felelős miniszter. Ő egy megtévedt művész, aki barátságot kötött egy Adolf Hitlerrel, és hát ő ezt mennyire bánja. Hát, erre példák tucatjai vannak. Ugye a másik, aki Fritz Sauckel, aki meg ugye a közmunkáért felelős miniszter volt, és szállította a megszállt országokban összefogott tehát ilyen munkások, hivatalosan munkásokat toboroztak, de ez gyakorlatilag elvitték őket dolgozni a Reichbe, a Reich ipar központjaiba, és Speer kéréseit teljesítette, és a dolognak egy nagyon csúnya iróniája, hogy Saukelt halálra ítélték, Speert meg csak 20 évre. Tehát... És akkor el is jöttünk, hogy jogszolgáltatás vagy igazságszolgáltatás történt szerinted Nürnbergben. Hát egyik kedves egyetemi tanárom, most nem merem bemondani a nevét, nehogy esetleg baj legyen, de hogy én tőle hallottam azt a mondatot, hogy nem igazság, hanem jogszolgáltatás van, és ez nem az ő morális álláspontja, hanem hogy tényleg, tehát hogy mi az igazság, meg hogy az a joggal mikor mennyire van párhuzamban, az egy érdekes kérdést vet föl. És ugyan Nürnbergnél itt a filmben is elmondják fontos jogi szereplők, meg talán azóta is a jogi irodalom, feltételezem azon az állásponton, hogy itt törekedtek egy ilyen jogi keretet adni egy elszámoltatásnak, és van egy hangsúlyozó, hogy ez ne legyen, meg nem volt koncepciós per. Hát én tisztelettel vagyok a mainstream narratíva iránt, de hangsúlyozom a tisztelet hangján, hogy ismereteim szerint a koncepciós pernek az a lényege, hogy már megvan az ítélet vége, mielőtt lefolyna a tárgyalás. Tehát, hogy abban nem volt kérdés, hogy ezeket az embereket elítélik, esetleg akkor bizonyos karaktereknél az volt a kérdés, hogy meghal-e vagy nem hal-e, tehát nem klasszikus értelemben vett koncepciós per, az tagadhatatlan, de hogy volt benne egy koncepciózusság, azt szerintem talán olyan szempontból is volt benne gondolat. Koncepciózusság, és nagyon jó, hogy említetted, hogy a pszichológus azon gondolkodik, hogy a vádlottak azokról megállapíthatók egyértelműen az, hogy szörnyetegek vagy sem. És itt ugye az jutott eszembe, hogy igazából a náci elitnek bizonyos tagjait eleve nem is tudták oda ültetni a nürnbergi vádlottak padjára. Ugye Adolf Hitler öngyilkos lett, Joseph Goebbels öngyilkos lett, feleségével együtt, és a gyerekeiket is megölték. Ezen kívül öngyilkos lett a Heinrich Himmler is, a Heydrich nevű csehországi helytartó. Ő merénylet áldozata lett, még korábban, és ugye a mindenható szürke eminenciás, a Martin Bormann, ő pedig eltűnt, őt távollétében ítélték halálra, és csak később találtak egy csontvázat egy berlini építkezésnél, amiről megállapították, hogy az övé. És úgy néz ki, hogy ő is öngyilkos lett, mert üvegszilánkokat találtak az állkapcsa között, ami ugye arra utal, hogy cián kapszulát harapott el. Na már most ezek az emberek, hogyha olvasod a Goebbels naplót például, mert ő kell, mert ugye naplót írt, és összehasonlított Keitel Marshallnak, a nürnbergi vádlott Keitel Marshallnak a nürnbergi naplójával, akkor látod, hogy a kettő között egy komoly különbség van. Tehát nekem az a problémám, hogy akik úgymond talán még akikből úgymond egy ilyen pszichológiai karaktert föl tudott volna építeni a pszichológus, azok már nem is érkeztek meg Nürnbergbe, tehát erre nem is volt lehetőségre. A másik viszont, hogy miért volt koncepciós a per, mert a náci főbűnösök perének szerintem volt egy olyan koncepciója, hogy a teljes birodalmat
úgymond a vádlottak padjára kell szimbolikusan ültetni. És miért mondom ezt? Amiatt, mert ha megnézed a vádlottak névsorát, akkor feltűnhet az, hogy igazából mindegyik kormányzati csoportból odaültettek valakit. Ugye odaültették a gazdasági minisztereket, ugye Hjalmar Schachtot meg az utódját, akinek most nem fog eszembe jutni a neve, elnézést kérek, de odaültették a külügyminisztert, odaültették a Göringet, aki porosz belügyminiszter volt, ha jól tudom. Többek között. Igen. De a belügyminisztert is odaültettek ilyen tartományi vezetőket, azaz gauleitereket, odaültettek katonai vezetőket, 2 admirálist és egy marsalt és egy tábornokot, és ugye még ugye a Goebbelst ugye nem tudták, de a propaganda minisztériumból a rádiós osztály vezetőjét azért odaültették, hogy ítéletet mondjanak fölötte, és még a Stürmer nevű náci, elnézést kérek a kifejezését, szennylap főszerkesztőjét, a Julius Streichert is odaültették, aki így a média birodalmat képviselte. Tehát ilyen szempontból szerintem a koncepció az tényleg, tehát a koncepciós per olyan szempontból tényleg koncepciós per, hogy egyrészt az nyilvánvaló volt, hogy a vádlottak többségét elítélik, hozzáteszem, jogosan, szögezzük le megint. Ez is szerkesztőségi konszenzus. Igen, ez is szerkesztőségi konszenzus. Másrészt meg olyan szempontból is koncepciós volt a per, hogy az egész német államigazgatás fölött mondtak ítéletet. Egyébként érdekességként ide beszúrnám, hogy nyilván minden 3 nagy szövetséges nagyhatalomba felmerült a gondolat, hogy instant csak lőjük le őket. Elsősorban Churchillben. Igen, tehát az angol szászoknál még nagyobb hangsúly volt, úgyhogy áttételesen bizonyos százalékig a Szovjetuniónak köszönhetjük ezt az esemény sorozatot, mert ott volt az egyik legnagyobb lobby arra tekintve, hogy itt egy precedens értékű nagy pert kell csinálni. Itt hát ugye náluk otthon nagy hagyományai voltak már ennek. Erre mondják, hogy gyakorlat teszi a mestert, és Sztálin nagyon-nagyon-nagyon tisztában volt azzal, hogy a nagy kirakat pereknek, amit ráadásul, ha még filmre is vesznek és vetítik, meg beszámolnak róla az újságok, azok milyen nagy hatással vannak a tömegekre. Hát, na. Igen. Hát ő összegyűjtött némi tapasztalatot ebben a 30-as években. Igen, az évek és a rutin. Hát ő már csak tudja. Én személy szerint... Ha egyesek néznek ilyen régi fotókat Sztálinról, akkor nézzék meg, hogy a halála pillanatában hány személy szerepel a fotón. Tehát, vagyis mondjam, feloszlott a baráti társaság, ami Leninnel együtt ült. Milyen finoman fogalmazom, igen. Feloszlott. Igen, feloszlott. Szó szerint. Igen. Én egy szállat személy szerint még mindenképp szeretnék behozni a beszélgetésbe, ez pedig a Kelly és a Göring dinamikája a filmben, meg a valóság tükrében. Annyi különbség azért, vagy hát több különbség is van a film meg a valóság között, tehát Kelly nem várta meg a végítéletet, jött, mint egy ilyen hát bizonyos szempontból karrierista, megcsinálta, amit kellett, hazament és írta a könyvét, mert abból akart egy bestseller szerző és nagy hírnévre szertevő karakter lenni. Tehát ilyen szempontból egy szakmai becsvágy is vezérelte. Így most nem jut eszembe a neve annak a filmbeli amerikai katonának, aki egy menekült német zsidó család gyereke volt, és szembesíti a Kellyt, hogy akkor maga csak itt a hírnévért csinálj, és nincsenek magasztos célok, és akkor Kelly gyorsan improvizál egy ilyet, hogy hát a gonosz természetrajzát megrajzoljuk, csak aztán kiderült, hogy ezek is ugyanolyan emberek, mint Igen. Tehát, hogy a Kelly egyébként a filmbéli gyors, az ő sztoriát lezáró dolgokkal ellentétben befutott ott egy nagy karriert a 40-es, 50-es években, csak hát ez ráment a család életére, magánéletére, és végül is, az tényleg igaz, hogy ő is egy ilyen kis kapszulával vetett véget az életének, és itt akarok visszakanyarodni a Göringhez, hogy most nyilván nem minden náci vezető, de hogy ez a szuggesszió, ez a nagy ráhatás, tehát bizonyos szempontból azt látjuk a filmben, hogy a Kelly mint pszichológus akarja
saját, meg az országa céljából manipulálni a Göringet, de ez egy kölcsönös pszichológiai manipulációban nyilvánul meg. A Göring ugyanúgy monitorozza meg, ültet el benne dolgokat, és ezek a drámai pontok, hogy maga többre hivatott nagy ember lesz, és a végén, hogy tévedtem maga mégse hivatott nagy dolgokra, és hogy Kellynek lesz egy jó karrierje, a győztes hatalmak képviseletében van ott, és mégis pszichésen ez egy akkora törést tud okozni neki. Tehát, hogy ez így ezzel csak azt szeretném kidomborítani, hogy tehát a német emberekben volt egy nagy sértődés, meg törés az első világháború után, de ez nem kell németnek lenni. Bárki, akinek a nemzetét megalázzák, ott van egy kollektív sértődöttség, és az emberi pszichéhez hozzátartozik a valahova való vágyás tudata, ahol nekem keretet és célt adnak, és ahol felemelkedhetem és elismerést kapok. És a náci rendszer gyilkos, emberiségellenes bűnözőkből állt, de a maga hívei körében megadta ezeket a pszichológiai igényeket a német nép egy jó részének és a párttagoknak, és ez volt az a szuggesztív viselkedés, amit a Göring a maga módján bizonyos szempontból egy kicsit megmutatott a Kellynek is, ezzel az éreztetéssel, tehát hogy ebből egyetemesebb tanulság szintén nekünk, hogy nem csak az, hogy mint emberek adott pszichés állapotban, tisztelt a kivételnek, de bárhol alakulhatnak ilyen náci típusú csoportok, tehát ez nem bőrszín meg nemzetiség alapú, és hogy pszichológiailag is figyelni kell, hogy a megtörtség, a csalódás és a kilátástalanságban milyen hatalmaknak, meg hiedelmeknek adjuk át magát, tehát nekem morális szempontból ez az egyik fő üzenetem, amit szeretnék ebben a podcastban kiemelni. És az a sajnálatos tény, amit a Kelly is megállapít, meg én is szeretnék idehozni. Ugye a Kelly azt mondja, hogy azzal, hogy a nácikat felelősségre vontuk, ez a szellem nem tűnt el a világból, és amiket most diszkréten megpróbáltam felsorolni, mint pszichológiai lehetőségek, amik melegágyai lehetnek az ilyennek, azok napjainkban is virágoznak. Sajnos. Hát itt ugye azért, tehát persze, mert hogy úgy mondjam, persze, hogy virágoznak a napjainkban, talán a 90-es években volt ez talán a legkevésbé, bár hozzáteszem, Oroszországban akkor már fortyogott egy sértettség, de ennek is ugye azért okai vannak, tehát és említetted, hogy a nácik hatalomra jutnak, és mennyi német embernek ez bevonódást és akár nagyságélményt is adhatod. Gondold meg, ugye az 1929-es nagy gazdasági világválság az igazából két példát állít elénk. Elénk állít egy Amerikai Egyesült Államokat, meg egy Németországot. Mindkettő összerogy, mindkettő gazdasága lehanyatlik, és az egyik oldalon, és egyébként mindkét oldalon egy olyan politikus érkezik, aki nagyon-nagyon-nagyon populista szövegekkel és üzenetekkel nyeri meg a választást. És miért, hogy lehetett az, inkább ez a nagy történelmi kérdés, hogy lehetett az, hogy az egyik populistát ugye úgy hívták, hogy Roosevelt, és hát, hogy úgy mondjam, a második világháborúban ő ezt így ki is fejezi, hogy a demokrácia arzenáljává kell alakítanunk az országot, és nekünk kell ellátni fegyverrel mindazokat, akik az önkény ellen küzdenek. Megjegyzem, a Szovjetuniónak is küldtek fegyvert, tehát nem csak az önkény ellen küzdöknek, illetve egy bizonyos hogy ki az önkényes, azt igen, majd én megmondom igen, egy kis parafrázissal. És jó is a parafrázis, mert ezt egyébként a Goebbels mondta Heydrichnek, amikor Heydrich a saját származásával kapcsolatban aggódott, csak ők ugye azt mondták, hogy ki a zsidó, azt én majd megmondja. Ez mondjuk a náci hatalom cinizmusára azért egy nagyon jó példa. És arra is, hogy egyébként hogy egyébként mennyire nem jelentettek ezek a kategóriák semmit, hogyha a sajátjaikat kellett megmenteni. Tehát nem csak Lásd Eva Braun. Igen, nem csak Heydrich kapott fölmentést, hanem például Hitler egyik sofőrje is tiszteletbeli járjává minősítették, illetve
volt egy zsidó orvos, aki Hitlerre anyját támogatta még Ausztriában, még a nagy művészi karrier előtt, és hát őróla mondta, hogyha minden zsidó hülye lenne, akkor, hát na, cinizmus. Még csak annyit, hogy és aztán átadom a szót, csak annyit, hogy tehát visszakanyarodva az eredeti gondolathoz, Roosevelt-Hitler párhuzam, hogy az egyik, hát végül is az országát kivezeti a gazdasági válságból, hogy milyen áron, abban nem menjünk bele, mert szerintem Amerikának abból sok kára származott, hogy a gazdaságát a hadiparra újra alapította. Elsősorban ugye morális károk a 20-21. században. Másrészt viszont a gazdasági válságból Hitler is úgymond kilábalt, csak úgymond, és ő is tankot gyárt, mint Roosevelt, de mégis az egyik, és hogy úgy mondjam, mindkettő még koncentrációs táborokat is épít, de mégis csak az egyik torkollik egy olyan industrializált népírtásba, amilyen betorkollott, és itt tényleg talán emiatt vethető fel úgy igazán, hogy a náci vezetők személyes felelőssége micsoda és miben áll, hiszen a két út nagyon hasonló, de az egyik mégis egy emberiség elleni bűnsorozatba és egy totális katasztrófába torkollik, mert Németország úgy elpusztul, mint a 30 éves háború óta soha. És ez 300 év. Egyetértek az elhangzottakkal, és részben én is ezt akartam volna a válaszomba tenni, hogy néhány adalékot hozzátennék. Tehát igen, a gazdasági válságban úgy mind a kettő, most ezt a vitát ne nyissuk ki, hogy most kilábaltunk-e vagy ne, amennyiben a kilábalást elfogadjuk, mind a kettő a hadipar felfuttatásával tudott előre menni, és Amerikában egyébként a munkanélküliségi adatok akkor fogják alacsonyságban megközelíteni a válság előtti szintet, amikor 1942-ben már nagyon csúcson pörög a hadipar, tehát igen, sok a párhuzam. Ami különbséget tennék, hogy a világválságban különböző kondíciókkal megy bele a két hatalom. Tehát amerikai konjunktúra után megy bele a válságba győztes nagyhatalomként, Németország meg egy jóvátételt fizetett, megalázott, és hát ott a belga-francia rúrvidéki jelenléttől kezdve sok szenvedést elszenvedett karakterként. Tehát, hogy annyit egészíteném ki, amit mondtál, hogy Amerikában személyes véleményem szerint nem volt meg úgy a gyűlöletnek az a meleg ágya, meg a csalódásnak, ami Németországnak igen, és akkor ezt Hitler becsatornázta a zsidók elleni leegyszerűsített ellenségképbe, tehát hogy így a pszichés kondíciójukban a gazdasági alapból indulva más volt a bemenésük. És a Versailles békerendszer elleni gyűlöletben, mert ugye ez is elhangzik. Igen, amit csak rabszolgaszerződésként emlegetett Adolf. Igen. Hát még akkor egy kicsit, hogy összefoglaljuk, hogy mik a Nürnbergi pernek az utóhatásai. Még előtte egy rövid kitérő, hogy igen, a nácik azok bevonzották a tömegeket. Ha valakit érdekel, keressen rá a Nürnbergi pártnapokra, mert ugye Nürnberg ezért is hangsúlyos helyszín, mert ott tartották a náci pártnapokat. Keressen rá a Nürnbergi pártnapokra, hogy azt hogy szervezték meg, milyen elementáris erő árad belőlük. Ez persze részben trükközéssel is érték el, mert ugye ez egy híres anekdota, hogy amikor 33-ban ugye megkapja Hitler a kancellár kinevezést, akkor Goebbels felvonultat, fáklyás felvonulókat, és órákon keresztül menetelnek a Wilhelmstraßén, ugye az volt a korabeli Németország politikai központja, célzottan azért, hogy Hindenburg elnök, az Hindenburg, és már kissé szenil is Hindenburg lássa, hogy mennyien vannak a nácik, és közben nem is voltak olyan sokan, mert körbe-körbe mentek az utcában. De ez is azt mutatja, hogy milyen jól tudtak élni a korabeli kampányeszközökkel. Ugye ők
ugye Goebbels ugye a propagandarádiót, a filmművészeteket mind-mind... A párt egyetlen diplomás tagja. Hát igen, ő méghozzá doktor is volt. Igen. Hát igen. Irodalomból és filozófiából. Hát igen. Nézzék meg, hogy kiket igazoltak. Ugye Leni Riefenstahl, a korszak legnagyobb női rendezője, élete végéig hűséges, karlendítő maradt, hogy így mondjak, hogy így fejezem ki magam, és a műveik a maguk módján zseniálisak, de érdemes a szándék, tehát a mögé nézni. Egy rotterdami Erasmus idézettel zárnék, aki Machiavellivel vitatkozott, mert ugye itt ezeknél a rendszereknél a cél szentesíti az eszközt, és Erasmus mondta azt, hogy semmilyen eszköz nem szentesíthet bűnös célokat. Én azzal zárnám, hogy ugye ez csak egy volt a Nürnbergi perek közül, utána még következett nagyon sok tábornokok pere, a diplomáciai testületek pere, és a többi, és a többi. Azok már azért, hogy úgy mondjam, nem születtek olyan súlyos ítéletek, mint itt. Itt ugye 4 típusú ítélet született, itt a Nürnbergi náci főháborús bűnösök perében. Ugye az egyik a halálbüntetés, a vádoltak többsége ezt kapta. Volt, aki ugye nem várta meg, pont Göring. Volt, akit nem tudtak kivégezni, mert távollétében nem tudták kivégezni, ugye Hermann Bormann, de hát Martin Bormann, hát, ugye nem is tudták volna, mert gyilkos lett. És ugye volt, aki életfogytiglani börtönbüntetést kapott, ezek közül csak egy volt élete végéig a Spandaui börtönben, ugye Spandauba zárták a börtönbüntetés töltőket, ahol a szövetséges felügyelet alatt voltak, tehát a négy nagy szövetséges állam folyamatosan küldte a katonákat Spandauba, és örködtek a még életben lévő nácik fölött. Ugye Rudolf Hess volt az utolsó. Ő is sokáig élt. Ő is sokáig élt, és ő az egyetlen, aki élete végéig börtönben maradt a főbűnösök közül. Voltak, akik életfogytiglant kaptak ugyan, de egészségi okokra, vagy más okokra hivatkozva szabadon engedték őket, Réder admirális például. Voltak, akik meghatározott ideig tartó börtönbüntetést kaptak, ilyen volt például Albert Speer, aki az a minimális dolog azért a javára írandó, hogy becsülettel végigülte a 20 évét. Nagyon sok minden más nem írható a javára, mert lopott zsidó műtárgyakkal kereskedett, még szabadulása után is, tehát maradjunk ennyiben. Dönitz Tenger nagy a másik, aki ilyen híresebb és meghatározott büntetést kapott, és végigülte, ő 10 évet kapott. Hozzáteszem, Dönitz azért érdekes még, mert ő volt az egyetlen olyan főbűnös, akinek a védelmében elfogadták azt az érvet, hogy a másik fél is hasonlóan járt el. Ugye ez egy ilyen közös megállapodás volt a szövetségesek között, hogy attól, hogy ők elkövettek valamit, a náciktól azt nem fogadják el, hogyha ezt a szemükre vetik, és akkor... Igen. De a Dönitznél mégis engedték, hogy több amerikai tengerésztiszt is tanúskodjon, akik elmondták, hogy igen, a japán kereskedelmi flottát ugyanúgy megtizedelték a tengeralattjárókkal, ahogy a Dönitz farkasfalkája tette ezt az amerikai és angliai hajókkal. Lehet, hogy ezért kapott csak 10 évet. Ezt nem tudom. És volt három vádlott, akit fölmentettek, akik közül a legjelentősebb a volt gazdasági és pénzügyminiszter volt, a Hjalmar Schacht, aki ugye ő az, aki felszámolja ezt a nagy munkanélküliséget, és ő az, aki a náci gazdaságot beindítja, mármint a német gazdaságot beindítja, de hát ő egy elég érdekes pályát fut be. Ugye 38-ban őt elbocsátják a minisztériumából, és tárca nélküli miniszter lesz.
44-ben meg már koncentrációs táborba zárják Hitler elleni összeesküvés vágyával, és ő egyébként egészen el volt képedve, hogy kihozták a koncentrációs táborból, és vitték is Nürnbergbe, tehát ő teljesen föl volt háborodva, hogy nem is értette, hogy ültethetik le. Hát nem is kapott egyébként semmit, tehát őt fölmentették. A másik az ugye a propagandaminiszter helyett vádlottak padján ülő rádiós osztály vezetője volt, illetve Franz von Papen, ex-kancellár, akinek az elhibázott taktikái azért jelentős mértékben hozzájárultak ahhoz, hogy ne sikerüljön a nácik ellen föllépni a 30-as évek elején, másrészt az, hogy meggyőzte Hindenburgot arról, hogy nyugodtan megbízhatja Hitlert a kancellársággal, mert majd ők kordában tartják. Hát, na. Így sikerült. Ugye Törökországi nagykövet volt már a végén, tehát ő is marginalizálódott lényeg, szerintem ezért is nem ítélték el. Hát igazából ez lett a szereplők sorsa. Egy kis visszatérő Japánhoz, ott is tartottak egy ilyen nagy pert, ez volt a Tokió per, ahol szintén számos ítélet született. Érdekes módon ez nincs benne a köztudatban, amiért részben az amerikaiak és a japánok is tesznek, mármint aktívan, ugyanis annak ellenére, hogy sok katonatisztet és felsővezetőt kivégeztek, alapvetően azért a japánokkal szembeni eljárás mégis valamennyire kesztyűsebb kézzel bántak velük, hogy ezt kell mondjam. Aki nem hisz nekem, keressen rá a 731-es egységre, nézze meg, hogy mit műveltek, és nézze meg, hogy mit kaptak. Érte. Maradjunk annyiban, hogy a kínaiak erről tudnának mesélni. És a nácik is szívesen felfogadták volna a csapatot. Hát... Meg az NKVD is. Igen, és nem is kaptak sokat. És ha azt mondom, hogy egy nagy nullát, akkor közel járunk. Hát így a végére kerekítve, én amivel indítottam, és itt a morális meg pszichés szempontokat akartam jobban kihangsúlyozni, hogy Kelly is végül öngyilkos lesz, hogy talán tanulságként érdemes hazavinnünk, hogy figyeljünk azokra a pszichológiai, akár országunkat, minket érő hatásokra, ami táptalajt képezhet olyan csalódásoknak, meg traumáknak, ami így esetleg a szélesebb közönséget meggyőzheti olyan ideák követéséről, amik hosszú távon pusztuláshoz vezetnének. De így a Nürnberg a maga módján egy kerek egészet alkot, tehát elszámoltatták a nácikat, a győztesek felmutatták, hogy mi ennyivel is különbek vagyunk náluk, és hát esetleg annyi, hogy a megmaradt esetleges nácikat a Simon Wiesenthal meg az intézete így még évtizedeken át üldözte, űzte, hogy senki nem maradjon ki a büntetésből. Hát én kívánom, hogy bármilyen nemzetközi hatóság az valahogy az egyetemesebb emberi értékek oltárán tudjon működni, és nem részrehajlóként, ha arról van szó. Meg eleve kívánom, hogy ne legyen szükség ilyenekre, mert ahogy a régi klasszikus mondja, a nemzetközi helyzet egyre fokozódik napjainkban is. Én erre csak azt tudom mondani, hogy nagyon szépen megfogalmaztad, amit én is gondolok, csak annyivel egészíteném ki, hogy akkor lesz majd igazad, amikor az első Miláért, a vietnámi Milái mészárlásért felelős amerikai katonát oda visznek egy nemzetközi bíróság elé. De tudjuk, hogy addig még el fog telni némi idő. Igen, addig a remény gyertyáját életben tartjuk. Köszönjük Nagyon szépen a figyelmet. Köszönjük a figyelmet.